Sziasztok, Major Ádám vagyok, Ádinak az édesapja. Szeretnénk elmondani ebben a videóban azt, hogy jelenleg mennyi pénz gyűlt össze. 6.350.000 forint, ami az 1,1 milliárd forinthoz most kicsit messze van, de én nem gondoltam volna, hogy több mint egy hónap alatt ennyi pénz össze fog gyűlni, és ezért nagyon hálásak vagyunk, és köszönjük szépen az adományokat, és nem csak az adományokat, hanem a Ádi történeteinek a megosztását is köszönjük. Köszönjük azt, hogy biztattok minket. Köszönjük azt, hogy megengedtétek, hogy kitegyük az adománygyűjtői dobozokat, a plakátokat. Köszönjük tényleg a megosztásokat, a pizzasütést, és nagyon örülünk ennek az összegnek. Ádi is nagyon örül neki, és mi is nagyon örülünk neki. Köszönjük a rengeteg segítséget Magyarországról és Kárpátaljáról is. Tudjuk, hogy sehol sem egyszerű a helyzet, de ennek ellenére ti mindent megtesztek, ami tőletek telik. Nagyon hálásak vagyunk érte, és tényleg köszönjük szépen. Hiszünk benne, azt, hogy sikerülni fog. Sziasztok! Köszönöm szépen mindenkinek! Viszlát!